Algo más es que él no tiene actitud, no tiene esa virtud. No, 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 y es que se te da elegir gente como él, no como yo pa' serte fiel. Yo soy sincero. Cuando él no contestaba, baby, acuérdate que en esos días fríos te serví de abrigo. Me mataste por dentro tú diciéndome mejor amigo, mejor amigo. Cuando él no contestaba, baby, acuérdate que yo sé que tus lágrimas lloré contigo. Me mataste por dentro tú diciéndome mejor amigo, mejor amigo. Szent Martinról úgy tudok beutazni Szent Thomasra, privát jachttal, Esztával, hogyha először bemegyek valami commercial járattal. Ugye tavaly a sokkal egyszerűbb volt, mert bementem BVI-ra, leraktam a hajót, kiraktam bójára, vagy ledobtam horgonyra, felültem egy ferryre, és az már commercial járatnak számított, és azzal léptem be a US területére. Kaptam egy pecsétet, visszakompoztam, aztán onnan szabadon már közlekedhettem a Virgin szigetek között. Na most idén a korona miatt egy kicsit ez változott ez a sztori. British Virgin Island zárva, tehát ez a kompozgatás ez nem megy. Hát hosszas utánajárás után, ugye Martinikról indultam, feljöttem Szent Martinra, Szent Martinról az volt a terv, elrepülök Puerto Ricóba, illetve először New Yorkba, de aztán rájöttünk, hogy New Yorkba káosz van, 14 nap karantén, bla bla bla, az tortúra lett volna, illetve sokkal nagyobb tortúra lett volna, mert nem lehet azt mondani a San Juani utamra is, hogy nem tortúra. Hullafáradt vagyok, de megpróbálom összeszedni a gondolataimat. 16 óra 10-kor indult volna Szent Martinról a gépem Miamiba kellett volna várakoznom 2,5 órát, és jött volna át San Juanba a gépem ide. Közölték, hogy késik a gépem, és pont annyit késik a gépem, hogy a Miami csatlakozást nem érem el San Juanba. Azt ajánlották, hogy Szent Martinból repüljek el Miamiba, majd töltsem ott az éjszakát, reggel tudnak adni egy gépet, ami elhoz San Juanba, de már San Juanba, hogyha kicsekkolok, már nem érem el a gépemet, tehát később érkezik a San Juanba a gépem, mint amelyikkel mentem volna vissza Szent Martinba. De mákon volt, elértem, le a kalappal az American Airlines előtt, Szent Martinról érkező gépemhez oda küldtek egy emberkét, és nem kellett bemennem a reptérre, hanem a kifutópályák mellett átvittek egy másik terminálra, ott kilöktek az autóba, és be tudtam csekkolni a San Juani gépre, tehát minden tökéletesen úgy zajlott, ahogy elterveztem, az utazás szempontjából persze. Most itt vagyok, és van egy 12 órás várakozásom, ami azt jelenti, hogy elmehetnék a hotelbe, felcsapom a laptopomat, aztán videót fogok vágni itt a reptéren, hogyha nagyon szétesek, akkor kiveszek egy szobát, de most megpróbálom itt hasznosan eltölteni ezt az időt. Holnap megyek vissza Szent Martinra, aztán holnap után éjszaka indulok Szent Thomasra. Reptéri túlélő üzemmódban nyomom. Teljes mértékben megírtam a terminálos Tom Hanks-es feelinget, mert nekem 12 órát kell kibírnom itt a reptéren. De... nem mondom, hogy mi van, mit hoztam. Úgy kezdődik az egész sztori, hogy mutatom. Box, rövidgatya, póló, meg egy ilyen ing. Szóval ez a set, vannak kiegészítők, zokni, hálózsák. Persze itt van még a laptop is, pak. Szóval most kicsípem a laptopot a tokjából, kicsit dolgozgatok, aztán fölcsippentem a zoknit magamra, a hálózsákot beizzítom, és így megpróbálok ülve egy kicsit ilyen komfort fokozat emelést végrehajtani. Te amor en exceso y yo luchando por un beso tuyo. Yo no te lloro un río que no soy maná, pero yo sé que contigo fluyo. Yo siempre pienso en ti, pero me está matando el orgullo, baby. Día a día te veo más fría y con ese tipo te veo más dolida. Día a día y no se me olvida que a mí tú me ignoras con esta servida. Día a día soy tu mejor amigo, pero quiero algo más. Día a día. Cuando vas a reaccionar, cuando vas a reaccionar. Visszaérkeztem Martinikre, faszom. Szóval visszaérkeztem Szent Martinra, és lássunk csodát. Az ilyennel és a Casey-vel, velük tavaly British Virgin Islanden töltöttük a karantén időszakot Ádám társaságába. És mondják, hogy itt vannak Szent Martinon. És hogy menjünk át, mert akkor beröffentik a smokert, és csinálnak egy kis rákot. Úgyhogy most éppen gyaloglunk át a Pelican Bay-be, mert ott van az apartmanjuk.
acuérdate que yo sé que tus lágrimas lloré contigo. Me mataste por dentro tú diciéndome mejor amigo, mejor amigo. Aunque creas que lo hace no te conoce. Tú a mí me llamas cuando lloras a las 12. Voy advirtiéndote que algo va a suceder. Y pa' que sepas. Szóval most találkozunk velük, bandázunk egyet. Én holnap elindulok Szent Tomaszra, remélem most már sikeres lesz minden. Yeah man! Yeah, my brother. So, Hey, you flip. Hey, flip me just now, right? So it cost you money. You just flip me, so it cost you money. what? Welcome. You know what? It's myself camera again, man. Good Joe. Welcome to the beautiful life. We return it back. Na szóval nem tudom mennyit lehetett hallani belőle, de így meg is rökönyödtem egy pillanatra, amikor kiszállt az ember a kocsiból és elkezdett vicceskedni, hogy adjak némi cash neki. Mert ő akkor azt áll, hogy rajta van a videón. Na mindegy. Keressük ilyent és készít. Martinik. Faszom! Szent Martin. Hey, stop what you do. Everybody jump and touch the roof. Let me see you just jump, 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 jump. Free up yourself and jump, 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 jump. You over there, sing up the air. You over here, stand up and stare. Everybody rocks from the front to the rear. Nem egyszerű az élet Szent Martinon, itt vagyunk a hídnál, ott van a híd, annak kellene felnyílnia, illetve így elfordul. 10 perccel már itt dekkoltunk, hívtuk rádiónak ezelőtt, semmi, 10-kor kellett volna nyitni a hídnak. Felhívtuk a központjukat, mondták, hogy hívjuk vissza őket néhány perc múlva, most közölték, hogy majd délután majd nyitjuk és menjünk a délutánival. Mondtuk nekik, hogy nem, mi nem a délutánival akarunk menni, tehát felejtsék el, hogy itt minket szopatnak, és engedjenek át minket. A másik oldalon már így is. Simpson Bay Bridge, sailing vessel Ladybug on 1-2. No, okay, the other side is working every boat, you know, it's fucking... Na éppen várakozó üzemmódban vagyok, várakozok a Simpson Bay Bridge-re. A Casway Bridge-en átjöttem, megérkezett az ember, de úgy látom azért itt mögöttem várakozik ott egy katamarán, mögött egy jakt, ott is jön egy szuper jakt. Szóval azért összeszaladt a nép. Itt várakozik egy 620-as, nyomjuk a Blues 1000-re, mindjárt nyitják a hidat. Alig várom, hogy eltakarodjak innen. Alig várom, hogy elhúzzak a picsába. Még az engine-em, az outboard engine-em nincs lekötve, a dingit felraktuk előre, az ellen segített. Mindjárt, ha látszik, igen. Ott van a dingim, meg a motor is ott van, de a motor még nincs lekötve. Úgyhogy ezt majd most fogom még lekommandózni. Úgyhogy ennyi a történet, majd hamarosan, amikor beállt a kondus és már csapatok, akkor majd bejelentkezek újra. Az éjszaka az elég vicces volt. Hát ugye azok az emberek, akik nézik és tudják, hogy milyen 8 csomós hátszélbe vitorlázni 2 méteres hullámokba, azoknak nem kell elmondanom. Akik nem tudják, hogy milyen, azoknak egy dolgot mondok, hogy ezt a státuszukat, ezt tartsák meg életük végéig. Motorozás van. Köszi Predict Wind. Predict Wind ismét tréfát űzött velünk. Szeretek úgy aludni ilyenkor éjszakai menetbe, hogy belövöm a hajót, van némi kontrollom, lövök egy ilyen True Wind alarmot, ami azt jelenti, hogy van egy 14-es alapszél, és akkor egy ilyen 17-re belövöm a riasztást. Ami azt jelenti, hogy alszok is, amikor belenyal a 17 csomóba, akkor tehát amikor 17 csomó vagy 17 csomó fölé ér a szél, akkor elkezd csipogni. De jó érzés, hogy alszom, és közben van egy kontrollom, hogy van fogalmam arról, hogy mi történik körülöttem. A másik dolog, amit még így elmondanék így hajósoknak nektek, hogy nyilván mindenkinek megvan a saját éjszakai kis periódusa, általában ezt a 20 percet szokták mondani, hogy 20 percnél kevesebbet nem érdemes aludni. 21 percre szoktam állítani a visszaszámlálóját a rendszeremnek. Azért 21 percre, most ez hülyén hangzik, mert így tudom a periódusokat. Nem kell megnéznem, hogy mennyi az idő, hanem mondjuk az első 21 perc óra 21-kor van, a következő 21 perc óra 42-kor van, szóval 2, aztán 3, azt hozzáteszem, az ott már ott, az már Virgin Gorda. Úgyhogy Orsi, Roman, Virgin Gorda, 4-3-mal döngetek. Várjátok, megmutatom. A
másik kaland, ezek a kis záporok. Hát de mindegy, végülis élvezem el. Most keltem egyébként fel 54-szer. A Salt Island után ott már lesz télerőm, de még előtte azért még az is ide fog érni, meg még ott is van egy csúnyaság. Valójában a fő kaland az lesz, hogy odaérek St. Thomasra és a customers-ökkel, az immigration-nel, szóval a belépés, az lesz a necces. De hát itt vagyok és nyomom. My heart was in chains, but now I'm free. Yeah, I am only focusing on me. Love isn't something that I need. I'm sorry if I'm making you feel like I'm leading you on, but honey, I really don't need someone by my side. Van még hátra gyakorlatilag egy 30 pár mérföldem. Most ezzel 4-5 csomó sebességgel. És most már van térerőm, itt vagyok Salt Island alatt, Beaver és Digicel hálózaton már rajta lógok. A lényeg a következő, közben amíg én itt hajóztam, mert ugye úgy indultam el Szent Martinból, hogy még nem volt konkrét belépési engedélyem, csak a kérelmet adtam be. És most, hogy lett újra térerőm, most már Gombos írta, hogy megkaptam az engedélyt a belépésre, úgyhogy jó utat kívántak és várnak sok szeretettel. Úgyhogy talán nem lesz akkora káosz, úgyhogy van most Covid biztosításom, PCR-tesztem, approvolták a jelentkezésemet az érkezéshez. Mindenem van, ami előírás volt, benne vagyok a határidőkbe, elutaztam Puerto Ricóba, aktiváltattam az ESTA-mat, visszautaztam onnan, teljesen szakszerűen jártam el, hozzáteszem a customer-es ember, aki javasolt, hogy hogy tegyek, mit tegyek, úgyhogy ezt az e-mailt fogom mutogatni, megvannak a beszállókártyáim, mert ugye nem kaptam pecsétet, ha esetleg a rendszerben nem lennék benne. Szóval vannak itt még azért buktatók, de bízunk a legjobbakban. Majd akkor fogom ezt valójában elhinni, hogyha már megtörtént, és majd az a bejelentkezés lesz, hogy igen, bent vagyok és minden fasza. Bejelentkeztem, megérkeztem, minden fasza, minden jó, most jöttem ki a customról. Úgyhogy minden fasza, minden jó.